van, szerintem kell benni is majd. Jobb balta. Igaz? Első nyitásra jobb balta. És szerinted ebből jobb táska az jó lenne? A szek, te hülye. A jobb szek. De mi a... Szexi. Ja. De jó van. Bandage! De mi a... Én meg mindjárt meghalok, úgyhogy engem kell újraéleszteni. Meghalsz, hallod, ott maradsz. Trédelünk? Mire? Jobb baltáért, jobb táska. Nem kell faszi. Milyen csicska? Egy kis skorpió, bro. Igen, hogy képzeld, vannak skorpiók. Mi a psz? Tesó, hülye. skorpió. Követ engem az a szar. Ó, Szaros. Düs. Meghalsz. El kell halljál. Bocsánat, nem szóltam egy szót se. Hol a tűz? seggeddem Van át. itt egy farkas is. Használd a bandage, bazd meg. Hogy is? Hajrá, használd a bandage-t, öcsém. Sikerülni fog. Nem. Ga. Jobb táska. Ez jó. Jobb táska. Te hülye vagy. Ga. Ja igen, azt akartam csinálni, csak nem sikerült. Kurva anyáz lett. De jó van ma. Ja. Hol van? Itt a dír, meg. Itt a dír. Jó napot kívánok, fenyőfa fejű. Itt van a dír, bro. Hát a jó édes büdöm. Gyere már ide, ilyen külön szemekkel elég. Szerintem ne arról gyere, mert ott van a dír. De hogy is, Én most nem. már elment. Hülye buzi. De miért? Meg buzi is féltőnünk, nem tudom amúgy. Híres vagyok. De! Hallottál valamit? Nem. Hogy jó. De amúgy hallottam. Mit? Azt, hogy baszlak. De. Nem tudom kit, de még jó, hogy nem tudom kit. Mert az kellemes lenne, hogy érdekes. Szégyeld el magad. Amúgy most televágom amúgy a izét. Táskámat. Most szerezzünk már meg egy kis babát. Milyen kis babát, ez egy kisgyerek. Kunyalás gyereket. Ne nyald meg a gyereket. Van egy info. Tudom, a hülye Pertvéder eljött, megbaszni minket. Pertvéder. Pelt Trader, te hülye. Az mi a? Az. Segget. Én már most Biztos nem, mert a seggem az itt van olyan. te hogy is, te agyi fogyatékos vagy, vagy mi van veled? Jól Én érzed nem magad? tudom. Fogsikát, én vagyok fogsi is megbaszni. 15 vagy gyűjtöttem. Én vagyok baj. Ide hányom neked. Mi a ha a Ruby chestet nyitok második nap. Ruby chestet. Igen. Tessék, adtam egy chainsaw-t, hogy mi a Hol vagy? Egyem a búrádat. Ott vagyok a seggedbe. De gyere már tényleg, mert nekem is kéne egy ilyen láda. Keresd meg magad. De kérlek, segítsél már. Nom. Aha, hogy. Milyen farkasok meg fog halni? Na, ott van még egy! Ne! Segítsél már! Döltség. Kurva Az mi az, hogy jumpscared? Vagy videózom most? Megörökítem a pillanatot. Videózom most. Te mit csinálsz de most, bro? nem rakom fel sehova. Te mit csinálsz? Mit?
Hogy érted, mit csinálok? Fát vágok. Odd már oda, és odaadom az összes cuccomat. Nem. Esküszöm alatt. Mi? Mennyi dolgot kivágott az a büdös fűrész? Ha. Hol van az a büdös kórház? Ott van. Voláska? Itt vannak ilyen szexi farkasok. Milyen megtámadnak, milyen megesznek. Jó van, szeretem őket. Szeretem én ezt. Miért halok? Miért halok, bro? Meg fogok halni? Miért haltam meg? Mindjárt megnézem, mert éhes vagy. Éles már újra, ott van mellettem a bandage. Jó, mindjárt megyek. Hát, te szarosba. Most menjél már, bro! Megmentelek, nyugodjál már. Kérlek, most menjél. Jó, futok, picskú. Jó, mindjárt. Hagyd már abba, hogy meg. Nem is vette fel a nyálat. Most már ne szarakodjál. Bro, kettőször jobb fej. Fejsze. Itt vannak rajtam 2 farkas. Mindjárt megeszem a búrátokat. Most úgy megtámadod a dír? Tényleg dír szerelmem, ne támadjál meg. Júj! Ezt most csak azért mondom, hogy legyen jogi. Szinte meg fog enni. Úgy 2-ször jobb fejsze, bro. Az is jó. Dis. De izére eltrédelem. Azért. Fűrészért. De az jobb, mint a bolt. De kérlek. Te szoktad. Kérlek, csak egy kicsit add oda. Nem, Kérlek. nem, És 3-szor jobb fejszéről adnád? nem. Miért adnád oda? A revolveréről adnád? Azt mondja, hogy kurva jó fegyvert, akkor odaadom. Ne fog halni. De gyűjtötték a... ez az. Kösz szépen. Megeszem az összes Menj már meg. Csak annyit, amennyi kellett a buzi. Megettem mind a 3-at, mert szükségem volt rá. De... Most már nem kívánnál ezt kérni. Én megmentem azt a hülye buzi gyereket. Mindig. Hány ezer év, amire kivágod halad ezt a fát? Ez már mennyi fát ad amúgy? 10 fát ad? 12 elvileg. Segítség, egy buzi ül mellettem. Hogy na, ennyit. Ne gyere már nekem! Egy ütésre kiütöttem ezt a... Mi szívassam már? Figyeld már! Puty! Figyeld már, pagga! Nézd már! Figyeld! Puty! Milyen vicces már, bro? Ne szerencsém van. Nem neked. Tudod, mi lenne jó? Jó van már. Mit mondod? Meg elégetem a gyereket. Ez a béka sebez! A béka tud sebezni? Most jöttél rá.
kell egy szaros ruha. Olyan, na, én meg azt hittem hallott, hogy segít nekem, bro. És oda mentem meg a közel. Ennyi most itt gyűjtötték. Úgy hívják. Feltavarom az össze. Köszönöm szépen, ennyi elég volt. Na, de én meg gyűjtöttem 13 darab fát, ügyes voltam. Megmentett az egyik gyereket? Buzi. Ne buzdítsd már szegényt. Most miért? Elrabolták Csóri Feri. Forgos. Csóri Feri. Csóri Feri. Ez olyan jó ez a két csillagos balta, hallod, így és kiütöm az összes fát. Oké. Láncfűrész amúgy jobb, mint a balta. Igen, elvileg igen. De miért? Nem tudom, hogy segít. Mi? Hát segít. Én nem szoktam segít nyolni. Csak pinem. Ha szeretlek, farkas, akkor mikor nem bántasz, szedjem a búrádat. És úgy Dirnek hány ütés vagy? Mi bajod van? Dirnek hány ütés vagy? 3. 3. Igen, és ma jön utánam. Én Utána? beszoktam. Ötjön utánam, ne! Kú, néni egy szarvaska, fiam. Ő be tud jönni? Nézett, nem. Miért ott killódik? Mennyi bendi? Ne kapjál már! Bocsánat, csak ügyes vagy, hogy mennyi bendiget gyűjtesz nekem. No, nem neked van. Akkor is ügyes vagyok. Kurva anyád farkas! Akkor nem. Aha. Mit jelent a subítja? Azt amúgy azt mondod, nem akarod tudni. De az is. Most nem. Van! Gyere már ide! Ott van! Bejött! Mi a... Meghaltál? Megfogultál, Istennek. Be tudod jönni a izébe. Mégis bejött a bassz meg! Halál rémültem. Szívram. Fölrobbanok. Bejött a izébe. Igen, bazd meg. Olyan mit csinált? Buziskodba bejött, ott így betáncolt. Milyen már ki? Mi a f... Szereztem egy revolvert. Képzeld, most én is szereztem. Hány perc? Megy másodperc. És jönnek a szaros kultisztok, és megesztek minket. Szép vacsorák leszünk. Csak téged. Kurva anyád farkas. Ne, kurva farkasok. Úgy vágjál már fát. De hogy a faszom menjél meg ezeket a szarokat. Erre azt is kirakja a zsákomból, hogy a faszt kap be. Most már nagyon dinges vagyok. De hogy ez a 2 csillagos fejszer soha nem kopik el? Az jó. Tonton.